Adonyban vagyunk, és elég nagy a köd, de azért a lényeg az látszik itt a vasútállomáson. Azt mondja, hogy Iváncsai ipari innovációs fejlesztési terület kialakításával összefüggő vasúti infrastruktúra fejlesztések 20 milliárd forint, tehát építik a vasutat. Tegnap voltam a Veszprém-Ajkai lezárt vasútvonalon, 150 méteres töltést egy éve nem tudnak megcsinálni, itt zajlik az építkezés. Ami a lényeg, milyen vasút lesz ez? Ez megy az akkumulátorgyárhoz. Tehát ahhoz az iváncsai akkumulátorgyárhoz, ami egyébként már alig-alig működik, ahol elbocsátják az embereket. Az önök adófizetői pénzéből azért még építünk nekik egy iparvágányt. Erre van pénz. Tönkrement akkumulátorgyárhoz vasutat építeni van pénz, viszont a 150 méteres nemzetközi fővonalon a 150 négyzetmétert javítani, arra nincsen pénz. Természetesen Mészáros Lőrinc építi ezt a vasutat is, ki más építeni. De ami itt a legnagyobb probléma az az, hogy kinek és miért. Egy olyan akkumulátorgyárnak, amelyik gyakorlatilag már alig termel, és amelyiket 100 milliárd forinttal támogatott a magyar állam, ahol túlnyomó részt külföldi vendégmunkások dolgoznak, adunk nekik 20 milliárdot, építjük, mert ide kell a vasút, máshova úgy látszik, hogy nem kell a vasút.